Sziasztok! Kelemen Menyhért vagyok, menyus, K-menyus. Azért készítem ezt a videót, mert ebben az évben viszonylag nagyobb utazások állnak előttem, és szeretnék róluk videófelvételeket készíteni a YouTube-ra, amivel a célom talán annyi, hogy bemutassam, hogy merre járok, meg tudjam osztani a gondolataimat. Motoros múltamról annyit, hogy körülbelül 12 éve motorozok. Legelőször egy 800-as chopperrel, egy Suzuki Intruderrel, amit 3 év után lecseréltem egy 1000-es Wastromra, amit szintén jó pár évig nyúztam, de nem nagyon tetszett, mert túl nyers volt, nehézkes volt, úgyhogy egy idő után leváltottam egy 650-es Wastromra, az egy vadi új gép volt, 2015-ös, amit nagyon-nagyon szerettem. 2 évvel ezelőtt beújítottam egy Honda Cross Tourert, amit most úgy érzek, hogy soha nem fogok lecserélni, mert annyira szeretem azt a gépet. Körülbelül egy olyan 120 000 kilométer van bennem, ezt a távolságot szeretném bőven túlszárnyalni. Ugye, ahogy a motorosok kezdik, általában Magyarországot keresztül Kasul bejártam, utána elindultak a külföldi túrák, most is ahol vagyok, Horvátország, Szlovénia, Ausztria. A legtávolabbi pont, ahol eljutottam, az Marokkó volt. Idén ezen egy picit szeretnék változtatni. Rögtön a legelső utam, amiről tulajdonképpen ez a videó is szól, meg az ezt követő videók szólnak, az egy amerikai túra lesz. Az Amerikai Egyesült Államokba fogok menni, a nyugati partra. Utána, amikor onnét megjövök, barátaimmal megyünk Indiába, és a Himalájánban található Kardungla hágóra szeretnénk följutni, ami közúton elérhető legmagasabb pont. Azt hiszem 5360 méter, vagy valami ilyesmi. Idén leszek 50 éves, és úgy voltam vele, hogy most 50 éves koromra megajándékozom magam egy ilyen motoros túrával, vagy túrákkal. Azt, hogy 50 éves koromban Amerikába fogok motorozni, azt már 4-5 évvel ezelőtt megálmodtam. Az volt a terv, hogy a feleségemmel, Krisztivel együtt fogok menni, ott bérlünk egy Harley Davidsont, egy Electroglide-ot, és szépen végigcsopperezzük a nyugati partot, vagy legalábbis a lenti részét, ezt a klasszikus nyugati partot, nemzeti parkokkal. De aztán, ahogy kezdett realizálódni a dolog, és a Kriszti is belátta, hogy én valójában el akarok menni Amerikába motorozni, akkor ő egy kicsit ettől megijedt, visszalépett ettől az utazástól. A végeredmény az egy ilyen komplex túra lett, ami azt jelenti, hogy repülővel kimegyek Seattle-be, vár már egy motor, amit karácsonyi ajándékként vettem magamnak. Nem kell nagy dologra gondolni, ez egy 2005-ös kiadású 1500-as Suzuki Intruder chopper, ami nem volt túl drága, és amikor vége a túrának, akkor ezt a motort el fogom vonni. Most úgy néz ki, hogy tehát kimegyek Seattle-be, ott átveszem a motort, ezen még egy csomót aggódok is, mert ugyan megvettem a motort, meg ott vannak Amerikában a papírjai, meg minden, de nekem el kell mennem egy ottani okmányirodába, és át kell íratnom a nevemre, úgyhogy egy kicsit még aggódok, hogy ez az egész hogy fog történni, de hát bízok benne, hogy minden rendben lesz. És ahogy ezt a motort átvettem, elindulok Seattle-ből fölfelé, elmegyek föl egészen a kanadai határig, onnét csorgok szépen lefelé, egészen San Franciscoig. San Franciscóban becsatlakozok egy szervezett túrába, ez gyakorlatilag, miért használom mindig ezt a szót, hogy gyakorlatilag? Ezen a szervezett túrán San Franciscóból tengerparton egész lemegyünk Los Angelesig, Los Angelesből elmegyünk Grand Canyon, bejárjuk a nemzeti parkokat, amik ott lent vannak, és utána szépen visszamegyünk San Franciscóba. Ez körülbelül olyan 2 hét lesz. A második hét végén ennek a társaságnak az ügyfelei hazarepülnek, és onnét az ottani társaságnak a vezetőjével, aki egyébként személyes barátom is, letesszük a motorokat, bérlünk egy autót, és most per pillanat az a terv, hogy azzal az autóval egy nap alatt szépen lehúzunk Mexikóba, és egy 4-5 napot csavargunk Mexikóba, majd visszamegyünk San Franciscóba, leadjuk az autót, ő szépen fölül a repülőre, hazamegy Magyarországra, én pedig ülök vissza a motoromra, és hát külön, az még nem teljesen tiszta, hogy milyen útvonalon, de valamilyen útvonalon nekem szépen vissza kell csorognom Seattle-be,
2 dolog miatt. Az egyik, hogy szeretném ugyanabba a kereskedésbe beadni és eladni a motort, ahol vettem. Másrészt meg Seattle-ből indul a repülőm hazafelé. Az útra való felkészüléssel kapcsolatban bejelöltem azokat a pontokat a Google Maps-en, amit érdemes megnézni. Eljutottam egészen talán 250 pontig, ami teljesen egyértelmű, hogy ennyi dolgot nem fogok megnézni, de ott vannak a térképen, és az a tervem, hogy reggel, amikor fölkelek, akkor ránézek a térképre, megnézem, hogy mi van ott a környéken, vagy azon az útvonalon, amerre szeretnék menni, és szépen azokat meg fogom nézni. Nincs előre lefektetett útvonal, nincsen tervem, megpróbálom úgy összehozni, ahogy sikerül, ahogy esik, vagy hogy mondják, ahogy esik, úgy puffan. Következő, fölkészítettem a telefonomat erre a túrára, pont ezért, mert ilyen ad hoc módon csinálok mindent. Szállást több alkalmazáson fogok keresni, az egyik a Booking.com lesz. Ugye itt a helyszín beírása után szépen levesszük az árat, lecsökkentjük, minél olcsóbbat találjunk, illetve az értékelést föltoljuk, minél jobb minőségű helyet találjunk. És a listát lehet nézegetni, listából lehet kiválasztani, hogy mi az, amit tetszik. Van olyan, amiben benne van a reggeli, van, amiben nincs benne a reggeli. És amikor valamelyik megtetszik, rákattintok, akkor így gyakorlatilag részletes információkat lehet kapni a szállásokról. Másik ilyen lehetőség, ami nekem jobban tetszik, ez az Airbnb, ami gyakorlatilag privát embereknek a különböző privát szállás lehetőségeit ajánlja föl. Olcsóbb, nyilván nem hotel minőség, de nagyon kellemes, a hostokkal lehet találkozni, beszélgetni, segítőkészek, tehát ez nagyon klassz kis körítés van, nem annyira személytelen, mint a Booking. Ha netán kempingezni szeretnék, akkor pedig a Wikicamps-en keresztül tudok kiválasztani kempingeket, nem biztos, hogy erre sor kerül. Térképen ugye meg lehet nézni, hogy hol vannak közelembe vagy az út mentén kempingek, szépen bele lehet nagyítani, ott ki lehet választani az adott kempinget, és akkor meg lehet nézni, hogy az adott kempingnek mik a jellemzői. Hát nem tudom, hogy ezt fogom egyáltalán használni. Azt, hogy mit érdemes megnézni, 2 programot fogok használni, az egyik a TripAdvisor. Gyakorlatilag ugye beírom, hogy milyen környéken szeretnék keresni, és ott a Things to Do menüre kattintva ki lehet választani az adott listából, hogy mi az, ami érdekel, amikor arra rákattintok, akkor pedig részletes információt lehet róla kapni. Ugye emberek megosztják a véleményüket, értékelnek. Eléggé hasznos. Jó, föl lehet térképezni, hogy érdemes valamit megnézni, vagy érdemes kihagyni. Van egy újabb applikáció, ez a Google Trips. Ez gyakorlatilag egy olyasmi, mint a TripAdvisor, csak modernebb. Nekem jobban tetszik. Itt is a Things to Do menüre kattintva lehet kiválasztani az adott látnivalót. Ugyanúgy értékelik az emberek, ugyanúgy véleményeket fogalmaznak meg. Talán nincs még akkora közösség mögötte, mint a TripAdvisor mögött, de nagyon hasznos kis program. Mondom, nekem jobban tetszik, mint a másik. Navigálni pedig a Google Maps-el fogok, online is, meg offline is. Ugye itt látszik, hogy ilyen csillagokkal bejelöltem, hogy mi az, amit érdemes megnézni. Nem biztos, hogy mindent meg fogok nézni, ez majd adott nap fog kiderülni, hogy mi az, ami érdekel, mi az, ami nem, mi az, ami belefér, mi az, ami nem. Ha netalántán gond lenne a Google Maps-szel, akkor van egy offline navigáció a telefonomon, ez a Sigic. Gyakorlatilag itt a különböző pontok nincsenek rajta, itt rá kell keresnem adott helyszínekre, és akkor úgy tudok szépen oda navigálni. Én remélem, hogy a Google-val mindent meg fogok tudni oldani, és ezt nem nagyon kell használni, ez csak vészesettére. Ugye a kmenus.com nevezetű blogon lesznek majd 3-4 naponta posztok, beszámolóval, fényképekkel, itt érdemes lesz majd követni, és a WordPress alkalmazással fogom létrehozni ezeket a posztokat, gyakorlatilag ilyen naplószerűen fogom vezetni az eseményeket fényképekkel, és hát nyilván majd a Facebookon is posztolom, úgyhogy ezt majd érdemes lesz nézni. És hát legutolsó, vagy nem végül, de nem utolsó sorban, hogyha netalántán olvasgatni szeretnék, akkor a Kindle alkalmazással tudok különböző könyveket nézegetni, ha éppen nem netezek.